Az első rítus célja, hogy felgyorsítsuk és kiegyensúlyozzuk az energiaörvényeket. A gyakorlathoz először álljunk egyenesen, tárjuk a karokat vízszintes oldaltartásban, tenyérrel lefelé. Kezdjünk el lassan forogni az óra járása szerint, lélegezzünk egyenletesen, és próbáljunk meg egy pont körül forogni. Könnyebb megőrizni az egyensúlyt, ha szemünkkel végig egyetlen pontra koncentrálunk, és forgásnál gyorsan visszakapjuk a tekintetünket erre a pontra. A gyakorlat végeztével tegyük össze a tenyerünket a mellkasunk előtt, és koncentráljunk összeérintett hüvelykujjunkra. Akiknek nehézségei vannak az első rítussal, végezzék a gyakorlatot nagyon lassan. Ha így sem megy, egyelőre hagyják ki, és kezdjék a sorozatot a második rítussal. Később próbálkozzanak újra ezzel a gyakorlattal, amíg nem sikerül biztonsággal végrehajtani. A második rítushoz használjunk jógamatracot vagy szőnyeget, hogy kényelmes fekvést biztosítsunk a gerincnek. Feküdjünk hanyat, kezek a test mellett, tenyérrel lefelé. A lábfejeket feszítsük vissza, a sarokkal nyújtózkodjunk. Kilégzéssel húzzuk be a hasat, majd belégzésre közelítsük a fejünket a mellkashoz, miközben a nyújtott lábakat felemeljük a talajról függőleges helyzetbe. Kilégzéssel lassan visszaeresztjük a lábunkat és a fejünket a talajra. A következő belégzésnél próbáljuk még jobban a fejünkhöz közelíteni a lábakat. Kilégzéssel visszaeresztjük a lábakat a talajra. Lazítunk, majd újra belégzés és kilégzés. Akinek derék problémái vannak, az végezze a második rítus könnyített változatát. Ugyanaz a kiinduló helyzet, csak a lábemelést kinyújtott helyett hajlított lábbal végezzük. Kilégzés, belégzés, kilégzés. A gyakorlat végeztével feküdjünk hanyat kis terpezben, a kezek tenyérrel felfelé, és lélegezzünk lazán mélyeket. A harmadik rítushoz polcoljuk alá puhán a térdünket. Kis terpezben térdeljünk egyenes háttal, a lábujjainkon támaszkodva. Domborítsuk a mellkast, és helyezzük a tenyereket a hátsó combtőre. Kilégzéssel hajtsuk előre a fejünket a mellkasra. Majd lélegezzünk mélyet, miközben óvatosan hátrahajtjuk a fejet, és kiemeljük a mellkast. Majd kilégzéssel visszatérünk a kiinduló helyzetbe. Előrehajtjuk a fejet, és megismételjük a gyakorlatot. Csak annyira dőljünk hátra és feszítsük a hátat, amennyire a gerincünk engedi. Idővel és gyakorlással egyre mélyebbre tudunk majd hajolni. Belégzés, kilégzés, majd újra be és ki. A gyakorlat végeztével üljünk a sarkunkra, homlokunkat lazán pihentessük a kézfejeken. Lélegezzünk mélyeket. A negyedik rítushoz üljünk a földre csípőszélességű terpezben, nyújtott lábbal. Tenyerek a földön támaszkodnak, hátunk egyenes, a sarkak visszafeszítve. Kilégzéssel a mellkashoz közelítjük az állunkat. Belégzéssel hátrahajtjuk a fejünket, majd a csípővel indítva kiemeljük a törzset vízszintes helyzetig. Megtartjuk a pózt, majd kilégzéssel visszatérünk ülőhelyzetbe. Lazítunk, majd belégzésre megismételjük a gyakorlatot. Belégzés, kitartjuk a pózt, majd kilégzésre vissza. Belégzés,
tartjuk, és kilégzés. Belégzés, kitartjuk, kilégzés. Zárjuk a gyakorlatot ülőhelyzetben, felhúzott lábakkal, a felsőtesttel lazán a térdekre támaszkodva. Lélegezzünk mélyeket. Az 5. rítust legjobb mezitláb végezni jógamatracon, vagy valamilyen csúszásmentes felületen. Kiinduló helyzet térdelő állásban, a karok válszélességben a talajon. Nyújtsuk hátra a lábakat fekvő támaszba, majd kinyújtott karral engedjük le mélyen a csípőt, lélegezzünk ki, és hajtsuk hátra a fejünket. Belégzésre hajtsuk előre a fejet a mellkashoz, és toljuk magasba a csípőt hegyállásba, a sarkat közelítve a talajhoz. Gyakorlással tökéletes fordított V-alakot tudunk elérni, amikor karunk és törzsünk, illetve combunk és lábunk egyenes vonalat alkot. Ismételjük a gyakorlatot. Kilégzés, belégzés. Kilégzés, majd belégzés. Ki, és be. Kilégzés. A gyakorlat végeztével lazítsunk sarokülésben előredőlve, kinyújtott karokkal, homlokunkat a szőnyegen pihentetve. A nagylábújjak összeérnek, a sarkak lazán széttárva. Lélegezzünk mélyeket.